Lehetne Szekeres úrnak szólítani, akár mesternek is, de itt Csepelen mindenkinek ő a Bandi bácsi. A gyerekek, a sportolók kedvence. Nála vagyunk vendégségbe, hogy megtudjuk, hogyan él egy papíron nyugdíjas, de életvitalitását ismerve egy mozgékony, edző, tréner, mindenes, a sportolók, akár úgy is mondhatnám, nagybácsia. Hányadik évedbe jársz, Bandi bácsi? 74. Ez gyönyörű kor. Milyen egészségnek örvendsz? Hát 3 éve volt egy infarktusom, eléggé megviselt, kihatással van a járásomra. Egyébként fájdalomérzetem nincs, remekül érzem magam. Egy rázós kérdés is következik, anyagilag hogy állsz? Mi maradt meg a régi játékos múltban összegyűlt pengőkből, forintokból? Hát nem is olyan rázós kérdés. Soha nem vágytam olyan dolgok után, ami elérhetetlen, arra vágytam, legyen egy lakásom, van, illetve hát házam, van feleségem, vannak gyerekeim, unokáim, és megvan a tisztességes olyan körülmény, ami mellett az ember nyugdíjasként is nyugodtan élhet. Tehát akkor elégedett ember. Tökéletesen elégedett vagyok. Említetted a családod, úgy tudom, nem egy híresebb sportoló akadt köztük, ha róluk is szólnál egy pár szót. A fiam a Ferencvárosba védett, és ott ifi válogatott kapus lett, jelenleg Tatabányán, mint üveges dolgozik. A lánya Törökországban van férnél, korábban ifi válogatott tornász volt. A fia Tatabányán él, volt ifi válogatott labdarúgó. A lányom testnevelő tanár, Sziget-Szent Miklóson lakik, a csepeli Gombostéri iskolában dolgozik, a férje testnevelő, 12 kerületben a Mérnök utcában dolgozik, mind a ketten komoly NB1-es kézilabdások voltak. Fiúk, 24 éves, ebben a hónapban megy katonának, kézilabdás, lányuk, kézilabdás, Székesfehérvárra megy tanulmányait folytatni. Akkor úgy látom, hogy az unokáknak is, és a fiaidnak, lányaidnak is volt mit örökölni a papától, sőt, ha jól hallom, a déd unokáknak. Igen? A déd unokák még messze vannak a dolgoktól, hiszen az idősebbik 10, a kisebbik 2 éves múlt. De itt a legfontosabbat kihagytam. A feleségem személyét, aki NB1-es kosárlabdás és NB1-es kézilabdás volt. Tehát az egész család meg van fertőzve a sporttal. Ehhez gratulálok, és nagy hiba lett volna kihagyni a kedves feleséged, mert lehet, hogy holnap nem is kapsz ebédet akkor. Hát, előfordult, nagyon szigorú. Na nézzük kérem szépen azt a híres játékos múltadat, ami egy nagyon szép karrier volt. Hogy kezdődött? Úgy kezdődött, hogy idegenkedtem a labdarúgástól. Kaptam Erdélyből ajándékba egy futballlabdát, és egy őszi iskolai kirándulásra, a gyerekek úszalására kivittem a futballlabdát, természetes tanár vezetésével, hiszen az iskolában tilos volt a labdarúgás. Én lettem a középcsatár, mert enyém volt a labda, 3-szor hozzáértem, ez azt jelenti, hogy 3-szor kezdtünk. Idősebb osztály ellen játszottunk, aztán hogy nem, rászóltam az addigi kapusra, engedj be,
és egy nagy lövés zúdult a kapura, és az ördög se tudja, talán ijedtem be. Kiütöttem a labdát, és ezzel eldőlt a sorsom, kapus lettem. Ezek után melyik klub következett? Még Sarkadon jártam ki, csupa szerencse az élet. Dél-Magyarország amatőr válogatott kapusa volt Tóth János, aki nagyon sok szeretettel foglalkozott velem. A gond csak az volt, hogy a szüleim soha nem voltak futballmeccsen, és nem szerették a labdarúgást. Az iskola pedig, miután szerencsére csak 2 edzés volt egy héten, kedden és csütörtökön, szerdán és pénteken mindig menni kellett a tanáriba, mert addig bemondták, hogy edzésen voltam, és a testnevelő 3 nátpálcával, 3 fenekessel jutalmazott minden edzés után. Akkor te megszenvedtél a futballt. Hát nem volt, szívesen csináltam. A nagymamám, egy vidéki nagymamát kell elképzelni, mellém állt, és egy vastag posztóbetétet készített a nadrágomba, úgyhogy átsegített az első nehézségem. A csatársorok ellen is volt védelem, akkor a nátpálca ellen is ez sikerült. Igen, megoldódott a helyzet. A polgáriskolába ezután a labdarúgó esemény után ráálltam az atlétikára, és azt mondták, hogy elég ruganyos vagyok. Megnyertem a magasugrást, a súlylökést, és a polgáriskolai tanulmányom befejezése után Békéscsabára, a felsőkereskedelmi iskolába kerültem. Itt, miután megtudták rólam, hogy futballista vagyok, egy olyan iskola volt, a Békéscsabai felsőkereskedelmi, mint annak idején a Mester utcai felsőkereskedelmi iskola, ahol nagyon szerették a labdarúgást, ezen kívül minden sportot, és közölte velem a Csabai Csak elnökségi tagja, a földrajz tanárom, menjek el a fényképészhez, csináltassak 3 igazolványképet, mondjam meg, mikor van egy kész, hozzam vissza. Örültem, elküldtek az óráról, következő alkalommal elküldtek a fényképekért, anélkül megkérdeztek volna, le is igazoltak, és hihetetlen szerencsével bekerültem egy olyan csapatba, amelyik a Csabai Alosztály bajnok csapata volt, akkor Dél-Magyarország amatőr sportjában a Szeged volt a központ, volt egy szegedi alosztály és egy csabai alosztály. Na, ugorjunk egyet, és nézzük az NB1-et, mert rövidesen a Csepel játékosa lettél. Igen, még azért megemlíteném, hogy Békéscsabán 17 éves koromban Dél-Magyarország amatőr felnőtt válogatottjának lettem a kapusa. Értem. Nem engedtek utolsó évben, mert itt is engedélyhez volt kötve abban az időben játszani, így akkor 1 éves várakozási idő kellett, hogy valaki igazolható legyen. Véletlenül kerültem Csepelre, egy barátom meghívott, a Ferencvárostól kaptam egy meghívó levelet, de akinél megszálltam, az a csepeli B közép vezetője volt, látta a levelet, mert ide kaptam Csepelre, őrzöm most is, és erőszakkal, hogy úgy mondjam, kivittek a Csepel edzésére. Nem bántam meg. Sokan nem mondhatják el az országban, hogy ilyen sikeres kezdésük volt, mert ha jól tudom, 39-ben kerültél Csepelre, és a 41-es, 42-es bajnokságban már, amikor a Csepel első lett, te védted a kaput, sőt, ezt még megtetőzted a 47-es, 48-as bajnokság aranyérmével. Milyen csapatban játszottál? Ez megint óriási szerencsé volt.
Először is a VMTK amatőr csapatába kerültem, 939-ben megnyertük a Budapest bajnokságát, Blasz válogatott lettem, innen már viszonylag könnyebbnek látszott bekerülni a profi csapatba. Talán egyedül élek azok közül, akik a NB1-be feljutott csapatba, a 940-41-es bajnokságba játszottak. A következő évben szerződést kaptam. És ez mit jelentett anyagilag ez a szerződés akkor? Ez 30 pengőt jelentett hetenként, és 28 pengő prémiumot a megnyert mérkőzés után. Értem. Nagyon szép pénz volt, és mivel legtöbb meccset megnyertük, nyugodtan mondhatom, nagyon jó körülmények közt éltem, de bár egyedül laktam, Csepelen, sportszerűen éltem, mert a labdarúgás mindent jelentett. Azt légy kedves elmondani, hogy akkor hogy nézett ki a játékosok edzése? Mondjuk a maihoz hasonlítva, összehasonlítva. Kevesebb edzésszám, de sokkal hosszabb edzésidő volt. Ha lehetett, mindenki sietett ki, nagyon szerettek ezek a profik. Nagyon szerettek futballozni, 1 órával edzés előtt már kint voltunk a pályán, és ami szinte állandóan ment, a kapura rugás. Tökéletesen tudtak rugni. Edzés után az edző nem volt kapusedző, nem volt semmi más, külön rendszerint egy fél órát foglalkozott a kapussal, vagy kapusokkal, így velem, és ezután az edzés után még legalább jó 1 órát kimaradtunk a pályán, de volt olyan is, hogy a szertáros konyhakéssel kergetett a holdvilágnál, jöjjek már le a pályáról, mert be akarnak zárni. Ha most netántán az NB1-es játékosok nem hallották tisztán ezt az időt, mennyit túlóráztatok egy-egy edzés után? Hát edzés előtt, ez előóra, igen. És edzés után legalább 1, de 1,5 órát. Az igazság az, hogy az edzők rendszerint kimaradtak velünk a túlóránál, de már hagyták, hogy azt csináljuk, amit akarunk, legfeljebb néha-néha megmutattak egy-egy mozdulatot, hát valamit csodálatosan tudott rugni, Kalmár Jenő, igen. Így azóta se láttam se játékos, se edzést rugni. Igen. A mai futballisták, mikor ezt hallják, biztos mondják, hogy jaj, mester, ez biztos akkor volt, mikor még hatszögletű volt a labda. Igen, el is kell fogadni. De én olyan szerencsés voltam ilyen szempontból is, hogy a cseh Sárosi Zsengellér, később a Bodola, a Lázár, ilyen emberek ellen játszottam. A játékos társaim voltak a Dudás, Olajkát 2, Marosvári, az első-második bajnokságról beszélek, és ezek az emberek ezt a hatszögetű labdát hajszál pontosan oda tudták rugni, ahova akarták. Most olyan jó labdák vannak, de néha-néha nem látom. Egyébként szokták tőlem kérdezni, hogy mi volt a különbség a akkori és a jelenlegi labdarúgás közt. A nézők szempontjából az volt, hogy akkor a nézők azt vették észre, hangsúlyozom, jó játékosokról beszélek, igen. Amit a játékos rosszul csinált. Igen. Ma azt veszik észre, amit a játékos jól csinál. Hát fordult a világ. Igen. Kérlek szépen, itt említetted a Kalmár Jenőt, még 1-2 edződről beszélj, aki igencsak híres volt a szakmában. Hát a Kalmár Jenő mellett a Szabó Petár, igen.
volt edzőm a budapesti Előrébe. Aztán volt játékos társam még az üzemi csapatban, 39-ben, a Serényi Imre. Igen. Ezek mind válogatott játékosok voltak, olyan szintet jelentettek, akire az ember nagyon odafigyelt. A 47-es, 48-as bajnokságban ki volt az edzőtök? Kalmár Jenő. Ja, akkor volt ő, igen. Milyen emberek voltak ezek? Mit lehetett tőlük tanulni? Nagyon jó barátok voltak, de nagyon tudtak távolságot tartani. Hadd mondjak el egy esetet. Marosvári Béla Erdélyből jött át, az elektromos pályán játszottunk esti mérkőzést. Körbefogták a följött nagyváradi, kolozsvári, aradi szurkolók, hiszen őt ott is imádták, mint embert, mint labdarúgót, és hogy nem, 8-szorra volt az öltözőben a találkozó, mire a Béla bejött, 8-szorra 5 perc volt, Jaksi bácsi, a Jávor Pali bácsi, aki egyébként tegező, nagyon jó baráti viszonyban volt a Bélával, mikor nézte a Béla, hogy hol a szerelése, megszólalta Jaksi bácsi, Bézuskám, csak 11-en játszunk. De elküstél kicsit, majd talán legközelebb. Ez egy ilyen fegyelem volt, de ez minden szempontból. Olyan volt, ami fegyelmet szívesen tudomásul is vettünk, annál inkább, mert kaptunk érte cserébe elismerést, nem csak anyagit, erkölcsit is. Igen, és az eredmények pedig önmagukért beszélnek. Hát a 2-szeres, illetve a 3-szoros bajnokság közben sikerült bevonulnom, katona lettem, és a Magyar Honvéd válogatott standard kapusa voltam, Rudas, Balogh 2, Ez igen, ez majdnem a válogatott. Ilyen játékosokkal játszottam együtt, 2 emlékezetes meccsre szívesen gondolok. Itt a birodalmi katona válogatott a Beszkár-pályán, Igen. 7-2 arányba vertük, Ez igen. majd elmentünk visszavágóra Belgrádba, Báró Weiss, a fehér hadsereg parancsnoka, volt zsúfolt nézőtér, ahol 99% német katonák voltak, 8-0-ra vertük a németeket. Hát akkor ebben az időben a németekre minden területen járt egy kis vereség, úgyhogy igen, ezt se úszták meg. Sokszor mondtam, talán helytelen most is mondom, Stalingrád után ez volt a németek legnagyobb vereség, amit tőlük kaptak Belgrádban. No, lépjünk megint egy nagyot. Az edzői hivatást te is választottad, edzői tanfolyamot végeztél, Tessenesi főiskolát, hogy dolgozhatsz edzőként. Beszélj nekem először arról, mert tudom, hogy van véleményed, hogy a Tessenesi főiskolának az edzőképzésben egy nagy hibája van, hogy a felnőtt és gyermek-ifjúsági edző szerepét talán nem választja kellően szét. Nagyon jól látod. Pontosan így van, és mivel már nem járok tanfolyamra, gondolom ez a mai napig így van, pedig egészen más a gyerekekkel való foglalkozás, ezt megtanultam 976 óta, mint a felnőttekkel való foglalkozás, amit a korábbi években elég sok siker fémjelzett, hiszen legtöbb csapatommal bajnokságot nyertem a felnőttekkel. Van, Bandi bátyám, neked egy csodálatos találmányod, úgy hívják, hogy a gumikötél elmélet, ha jól emlékszem, mert beszélgettünk mi már máskor is riportügyben. Ezt mondd el a kedves nézőknek, mert ez egy igen érdekes dolog. Aminek alapján állítom ezt a gumikötél
elméletet a dr. Frank Robert Sportostan című könyvének van egy fejezete a gyermeklabdarúgásról. Ebben leírja, hogy szükségtelen 14 éves korig a gyerekeket külön kondicionálással, túlfeszítéssel terhelni, hiszen ez, mire a gyerek felnő, elvész ez a dolog, sőt, a gyerek talán megunja ezt a szükségtelen terhelést, tökéletesen elég a technika, és a technikai edzésen keresztül adagolt úgynevezett speciális erőlét. Amiért ezt mondom, mert ha 14 éves kor előtt a gyerekeket túlfeszítik, akkor úgy néznek ki, mint a gumi elmélet, ha túlfeszítik a gumit, már nem ugrik vissza. Ilyenkor a gyerek már megunja, és sok esetben használhatatlanná válik. Ezt 3 zseniális szóba szoktad összefoglalni, mikor, miből, mennyit. Ez a titka ennek, ugye? Igen. Hát minden korosztályban szerencsés vagyok, mert a gombostéri iskolába kerülhettem be napközis tanárnak, és egy-egy sportosztályt 4-4 éven keresztül végigvittem, mint Csepel, Serdülő 5, 4, 3, 2 évfolyamokat, 6-szor nyertünk bajnokságot, ugyanakkor 5-ször ott voltunk az olimpián, a diákolimpián, 2-szer első, 2-szer másodikok, 1-szer 5-ek lettünk. Gyönyörű sor. Most ezt azért mondtam el ilyen részletesen, nem úgy kezdődött, hogy a gyerekek 5-es korukban már arra készültek, hogy olimpiai bajnokok lesznek, hanem azért lenne fontos, hogy külön válasszák a gyerek, főleg a serdülő labdarúgás oktatását, hogy megtalálják, melyik évben mit kell adagolni a gyerekeknek, mire kell megtanítani a gyerekeket, úgy, hogy 15 éves korukban is szeressék a labdarúgást, és ne azzal kezdjék az edzést, amit hallottam is más edzőknél. Mester, még vetkőzzek le, mikor lesz vége az edzésnek? Hát igen, rosszak a tapasztalatok. Te is jól tudod, hogy az edzők előtt van egy óriási dilemma, hogy mit csinálni. Bajnokságot nyerni minden áron, vagy 1-2, uram, bocsánat, 3 játékost feljebb adni. Mi a fontosabb? Hát a mai felnőtt sporthoz már tényleg csak kívülállóként tudok hozzászólni. Én talán nem is itt látom a gondot és problémát, hanem legutóbb a brazil edző újságnyilatkozatát olvastam el, megdöbbentett, hogy ezt a brazil csapatot nyerésre készíti fel, és nem arra, hogy minél több gólt rúgjanak ezek a csodás azzasságú játékosok. Na most nézők szempontjából a néző biztosan jobban örül egy 6-3-as, vagy egy 7-1-es. Igen. Gondolok az angolok elleni mérkőzésre, mint egy nehezen kiizzadott 1-0-ás vagy 2-0-ás győzelemre, amelyiket bármikor meghiúsíthat az ellenfél, íme az argentinok esete, ahol bizony, hogy úgy mondjam, jókora szerencsével és bírói tévedéssel jutottak tovább. Most igen forró a nyár, csak neked őrült szerencséd volt, hogy volt hol edzened, neked ez már nem olyan szörnyű, mert ha minden
jól tudok rólad, akkor 74 és 76 között Togóban, már pedig az igencsak közel van az Egyenlítőhöz Afrikában, edzősködtés, sőt szövetségi kapitány voltál. Hogy kerültél oda? Mi az érdekesség ennek az országnak? Az érdekesség az, hogy előzőleg 6 vagy 7 éven keresztül a Budapesti Labdarúgó Szövetségbe társadalmi munkásként edzőképzéssel dolgoztam. Amikor jött egy ilyen megkeresés, akkor a testnevelési főiskola, ahol hát a diplomámat kitűnőre, nem dicsőskedni akarok, szereztem meg. De a tény az tény. A testnevelés főiskola részéről Zalka András, igen. A Budapesti Szövetség részéről pedig Góliás, Robert maximálisan segítettek abba, hogy kijuthattam Togóba sokkal több esélyesebb edző előtt. Így kerültem ki 976. szeptemberében Togóba. Milyenek voltak ott a lehetőségek? Hát egészen más, mint itt Csepelen vagy Magyarországon. Először is a hőmérséklet 30-tól 55 fokig, nem állandóan terjedt, ezért az edzések jelentős része este 6 óra után kezdődött, vagy pedig reggel 6-kor. Most ehhez tudni kell, hogy reggel 6-kor egyik pillanaton másikra van világos, igen. Nincs szürkület, igen. mint itthon, és este egyik pillanaton másikra van sötét. Tehát más körülmények, más teherbírás, a hőség elviselhető volt. Ami nagyon megviselte az embert, a levegő páratartalma. Ha naponta többször fürdöttem, egy csodálatos luxusvillát bérelt a szövetség, és amikor kiléptem a fürdőkádból, nyúltam a törőközőért, a törőköző vízesebb volt, mint a testem. Azt légy kedves megmondani, hogy milyen eredményeket értél el velünk. Kérlek szépen, 16 tétmérkőzést játszottunk, ez Afrika kupáért, ami véresen komoly dolog, vagy pedig a világbajnoksági selejtezőért ment. Hát elég alulról kezdtük a dolgot, de annyira meg voltak elégedve, hogy 2 év után felajánlottak újabb 2 évet. Aha. De éreztem, nem volt semmi gondom, hogy ez fizikailag nagyon sok, és ebben már nem mentem bele. A másik nagy kérdés az edzői szakmába, vajon az edzői szakma szépe vagy nem? Eredményese vagy nem? Szerintem nagyon szép. Én, ha még egyszer születnék, ugyanezt csinálnám végig, talán még jobban odafigyelnék arra, ami megtanulható, de egy nagyon fontos dolog van, amit nem szabad szem előtt téveszteni, egy utánpótlás edzőnek, különösen utánpótlás edzőnek meg kell tanulni mindig újra kezdeni. Kívánom, hogy életedbe először, mert most már lassan 75 éves leszel, igazi nyugdíjasként pihenj is egy kicsit, és élvezd az életet. Ehhez kívánok neked sok sikert. Köszönöm szépen, és nyugodtan mondhatom, hogy az Egyesület, bár már nem aktív edzőként dolgozom, egy-egy kérdésbe még mindig megkeres, ez jól esik, nem felejtettek el, mint ahogy én is
úgy érzem, szerencsés dolog volt Csepelre kerülnem, még akkor is, ha a szülőföldemmel a mai napig szoros kapcsolatba állok, hiszen tagja vagyok a Városszépítő Egyesületnek.